Egy kis Olaszország, egy kis Toszkánia. Így készítem én otthon a kagylólevest. A metróban Győrben találtam múltkor nagyon jó áron előfőzött, fagyasztott kagylót. Még mindig mindennek az alapja a hagyma és a gívaj. Egy leveskockát felteszünk főni, amiből csinálunk alaplevet. Biztonság kedvéért én azért még egyszer felforraltam, megfőztem a kagylót, leválogattam a letörött héjakat, majd mikor kellőképpen megpirult a hagyma, még megküldtem egy kis fokhagymával. Paradicsom az egyik legfontosabb olasz alapanyag, szintén a metróból. A hagymát hozzáadom a paradicsomos léhez, majd 2 kenyeret így belemorzsolok, és előveszem özsinénit, amit beizítok, és szanaszéjjel turmixoljuk. Kicsit még hagytam rottyani a levet, majd hozzá... Na, ez nem ide jön, hanem ide. Mivel nem volt otthon friss bazsalikomom, ezért ilyen szárítottat használtam. Próbáljátok ki, isteni, ennek a receptje megtalálható fent a weboldalamon, amit ide kiírok, úgyhogy jó étvágyat hozzá nektek, és írd meg kommentben azt, hogy neked melyik a kedvenc olasz kajád.